Karácsony a legtöbb ember számára meghatározó. Ilyenkor megpihenünk, együtt ünneplünk családtagjainkkal. Erről fogunk most beszélgetni a Neoton Família énekesnőjével, Csepregi Évával. Köszöntöm nézőinket, és nagyon sok szeretettel üdvözlöm itt a stúdióban Évát. Köszönöm szépen, én is köszöntöm a kedves nézőket. Nagyon szépen köszönöm, hogy elfogadtam meghívásunkat erre a beszélgetésre. Most ugye már lassan végéhez érünk ennek a 2021-es évnek. Igazából egy kicsit ilyen évértékelőt szeretnék Öntől kérni, hogyan is telt el ez a 2021-es év? Én úgy gondolom, hogy nagyon jó évet zártunk minden nehézség ellenére, hiszen tényleg sok koncertünk volt, sok fellépés. Hát nem volt annyi, mint annak előtte. Körülbelül egy olyan felére csökkent le úgy általában átlagosan a fellépések, koncertek száma, de hát így is azért nagyon sokat, sok helyen voltunk, és tényleg hát nálunk elsőséget élvez a koncert, ami mindig egy nagy produkció, ott nagyon sok ember dolgozik, és örültünk neki, hogy egybe maradt a stábunk, tehát ez egy tényleg egy jó dolog volt. Úgyhogy aztán voltak különböző produkcióink még emellett is, úgyhogy én azt hiszem, hogy alapjában ő egy jó év volt. És ugye a koncertek mellett fontos megemlíteni, hogy egy új CD-t is sikerült kiadniuk a Neoton Família sztárjai címmel. Mit kell tudnunk erről a CD-ről? Ezek a dalok, ez 12 dal, ez pont a legkeményebb időben született, ami érdekesség, hogy már nagyon régen nem volt nekünk új dalunk, illetve volt egy-három évvel ezelőtt, amit a fiam írt, a Titok című dal, én írtam a szövegét, de most valahogy úgy megjött a társaságnak az alkotó kedve, és hát olyan jó volt, mert volt idő rá. Tehát nem az autóban kellett írni a szöveget, hanem otthon, és azért régen is írtam én már szöveget, de az az igazság, hogy így egyfolytában ennyit soha nem vállaltam volna, de így most 11 szöveget sikerült megírni, és újra tervezés ez a címe a lemezünknek. Úgy döntöttünk, hogy CD-n is meg fogjuk jelentetni, aztán majd később mindenféle platformon is megjelenik majd. És ugye amúgy az elején ön is említette, voltak más produkciók is, amiben ön is részt vett, az egyik az a Külön Terem nevezetű produkció. Erről egy kicsit szeretném önt kérdezni, mit jelent. Igen, hát ez ugye a menedzserem, a Szalai Gabi hozta össze ezt a produkciót. Ő régen is csinált színházi előadásokat, és tájolt is vele, én is játszottam az egyikben, és hát azért volt egy kicsit szerencsétlen a dolog, mert pont a pandémia előtt állt össze, és összesen tudtunk belőle 9-10 előadást csinálni, és utána ugye vége volt az egésznek. Egyébként egy Neil Simon darab, ami vicces is, komoly is, amilyenek általában a Neil Simonok, tehát nagyon érdekes és mély humor van benne, ugyanakkor tragédiákkal. Teli egy három párról szól, akik valamikor házas párok voltak. Fiatal, nem annyira, és egy idősebb házas pár. És hát olyan fantasztikus gárda verődött össze, hogy ugye a három lány az a Pikali Gerda, Hegyi Barbara meg én, a három fiú pedig a Pusztaszeri Kornél, akkor a Kerekes Pubi és a Szakács Tibi, de hát van, aki le van kettőzve, úgyhogy hogy tudjunk játszani, hogy nem mindig ugye a színházakon múljon, és hát most azért is zsinórba tudtunk egy jó pár előadást csinálni, úgyhogy ennek nagyon boldogok voltunk, és nagyon szerették a nézők. És ugye még azt is fontos megemlíteni, hogy főleg így most decemberben, meg ahogy látom novemberben is nagyon sok fellépésük volt a Neoton Familiával. Még most milyen karácsonyi koncertek várhatóak önöktől? Volt egy jól sikerült adventi koncertünk. Ez olyan felállásban van, hogy Ádám meg én, és a gitárosunk és a zongoristánk, tehát négyen vagyunk ilyenkor a színpadon, és akkor előveszünk olyan dalokat is, amiket egyébként nem szoktunk játszani koncerteken, például a Vadvirágot, vagy
vagy például ezeket az elmúli karácsony, új év, és a tradicionális karácsonyi dalokat, úgyhogy Végtelen játék, ugye a Neoton Family egyik dala. Tehát ez egy olyan kicsit visszafogottabb műsor, de nagyon szerettük, templomokban voltunk annak idején először vele. Sajnos csak egyet tudtunk csinálni belőle, de hát most azért készülünk ilyen, nem ilyenre, de nagy koncertre karácsony után is, hogy úgy mondjam, tehát, hogy bocsánat, tehát a szilveszter előtt is lesznek olyan koncertjeink, ahol természetesen a karácsonyi dalok is szóba kerülnek, az elmúli karácsony, meg az új év. Úgyhogy leszünk a Sportkastélyban, Pécsen, ugye, ami már egy visszatérő tradíció, hogy ott vagyunk Pécsen, most már 15 éve. Wow. 30-án. És hát ugye valóban ezek a karácsonyi koncertek, ezek tényleg meghatározóak, de amit még ugye láttam, hogy van egy ilyen jótékonykodási akció, hogyha lehet így mondani, a Fényszóró Kulturális Alapítvánnyal. Erről egy kicsit bővebben, hogy honnan indult ez az akció? Hú, ez egy nagyon régi történet, mert 95 óta van meg az alapítvány. Ez tulajdonképpen úgy indult, hogy annak idején elég sok ilyen sporteseményre hívtak engem, ahol ugye a speciális olimpia versenyzői felkészülésük közben szórakoztak, és akkor többek között én is ott voltam többször, és énekeltem nekik, és összebarátkoztam ott a vezetőséggel, Vizinger Jánosékkal, és egyszer a János azt mondta, hogy írjunk már egy dalt erről az életérzésről. Akkor nagyon fiatal volt a Magyar Speciális Olimpia, mert egyébként Amerikából indul ez a mozgalom, és igazi olimpiának számít a fogyatékos emberek olimpiája. És akkor megszületett a Kézenfogva élsz című dal. És kimentem a csapattal Amerikába drukkolni, és ott a magyarok el tudták intézni, hogy ez a dal elhangzódjon, mert meg volt angolul is, vagy megvan angolul is, ott a záró eseményen. És amikor hazajöttem, akkor az egyik gyógypedagógus barátnőm javasolta, Majlinger Anikó, hogy miért ne csinálnánk egy alapítványt, és akkor így alakult tulajdonképpen a Fényszóró Kulturális Alapítvány. Én vagyok az elnöke, az Anikó a titkára, egy neonatológus barátom lett az alapító, és hát azóta dolgozunk mi tulajdonképpen elsősorban a Pest megyei intézetekben élő fogyatékos emberek, fiatalok kulturális életével. És hát most is terveztünk egy nagyobb szabású rendezvényt most Simontornyára, mert ők valamennyire így a testvérvárosunk, de hát ugye nem lehetett megcsinálni, mert az intézetekbe bemenni nagyon rizikós lett volna, és őket se akartuk kihozni onnan, és elhatároztuk, hogy inkább mi megyünk oda, de hát csak a kertben találkoztunk, Pálfára és Belecskára mentünk, és vittünk ajándékokat, meg Simontornyán is például van egy klub, ott nincs intézet, de van egy klub, aki az ottani fogyatékos fiatalokat összefogja, aztán meglátogattuk azért a rászorultakat, ilyen kisebb csoportokat, iskolásokat, tehát elég sok mindent vittünk oda helybe, hogy hát helyettünk, ugye, akik ott lettek volna ezen a rendezvényen, azok érezzék, hogy karácsonykor gondolunk rájuk. Ez nagyon-nagyon szép ez a kezdeményezés, úgyhogy tényleg gratulálok önnek ehhez. És akkor ugyan itt tartunk ugye a karácsonynál. Akkor egy kicsit arról beszélgessünk, hogy önnél a családban hogy szokott állni a karácsonyi ünnep? Hát nálunk nagy ünnep a karácsony, nekem ugye a névnapom van, a nővéremnek a születésnapja pont 21-én, úgyhogy ez mindig egy nagy ünnep, és ilyenkor lestoppolom, hogy úgy mondom, a fiamékat is, mert a menyemnek a családja vidéken lakik, tehát lebótoltam velük, hogy akkor 24-e az enyém, és akkor utána mennek majd le. Úgyhogy hát ilyenkor sütök, főzök, még beiglivel is megpróbálkozom,
A halászlével nem, tehát azt úgy szoktam rendelni, de egyébként vagy libasültet, vagy valami halfélét szoktam sütni. Úgyhogy egy viszonylag kis lakásban élek, tehát nem tudok olyan nagyon sok embert vendégül látni, tehát olyan igazából a kényelmes az, hogyha hatan-nyolcan vagyunk. Úgyhogy így aztán két részre oszlik mindig az ünnepség. Úgyhogy én nagyon szeretek főzni, nagyon szórakoztat a főzés, de csak akkor, hogyha van rá időm. Hogyha nem egyik dologról kell a másikig rohanni. Igen, ezt pont ugye láttam is az egyik hivatalos oldalán, hogy pont ez a sütőtök krémleves, ami egy ilyen karácsonyi tipikus is, ugye ezt is elkészítette, tehát akkor a főzés az mondhatni egy hobbi is önnel. Igen, tulajdonképpen igen, van jó néhány, mondjuk egy olyan 10 étel, amit így kirázok a kis ujjamból, de rengeteg szakácskönyvem van, és mivel nem olyan nagyon gyakran főzök, ezért azért mindig elő szoktam őket venni, és akkor ez látszik is rajtuk, tehát egy kicsit ilyen ütkoppecs az egész, mert ugye nem akarok nagyon elszakadni a dolgoktól. Olyan nagyon improvizatív nem vagyok a főzéssel kapcsolatban, tehát akkor mindig rátámaszkodom az eredeti receptre. És ugye ön is említett, hogy ilyenkor úgymond összegyűlik a család. Ez általában így egy évben, tehát ez a karácsonyi időszak az, amikor így mindenki összejön és lehet ünnepelni. Tehát most azért most kibővült, ugye most már egy éves a Charlie kutyus is, igen. És akkor ez mindig így egy ilyen meghatározó ünnep azért, gondolom, a családban. Ez abszolút meghatározó, és nálunk mindig valaki más, tehát megyünk körbe-körbe, és akkor úgy tartjuk a karácsonyt, tehát nem mindig egy helyen van, hanem van, aki számon tartja, hogy na most én jövök, és akkor ő rendezi a családi estebédet. Úgyhogy, de egyébként a születésnapokat is szoktuk tartani, tehát az is fontos nekünk. Általában ajándékozni csak a gyerekeket szoktuk, a gyerekek azok nagyjából most már fölnőttek, de azért most is van még picike a családban, úgyhogy csak a születésnapra és a gyerekeket szoktuk karácsonykor ajándékozni. Valahogy úgy gondoljuk, hogy egyrészt mindenkinek megvan mindene, és másrészt pedig az az ajándék, hogyha együtt vagyunk. De egyébként így a zenekarban, ez már évek óta úgy van, hogy a karácsonyt, azt meg a születésnapokat is fontosnak tartjuk, tehát akkor valami aprósággal meglepjük egymást. De mint valóban így ön is mondott, hogy tényleg az, hogy együtt van mindenki, és ez a legnagyobb ajándék. És ugye karácsony után a szilveszter. Erre van-e önnek terve, hogy mi lesz szilveszterkor? Hát igen, most már jó régen ugye megvan a menetrend szilveszterkor, ezt tavalyról áttettük mostanra, és szállodákba megyek, de akkor csak egyedül, Zalakarosra, Siófokra és Székesfehérvárra megyek így a vendégszerepelni, hogy úgy mondjam. Úgyhogy ezzel telik a szilveszter, de én ezt nagyon szeretem, mert az ember mindig belecsöppen egy hangulatba, látja, hogy hogyan ünnepelnek itt-ott az emberek, úgyhogy én ezt nagyon jónak tartom. Annak idején, ugye, amikor a Neoton familiában, hát ugye nagyon más volt a menetrend, akkor mi voltunk az elsők, akik a Budapest Sportcsarnokban szilveszterkor koncertet tartottunk, addig nem volt szokás, hogy sportcsarnokban vagy nagy koncerttel ünnepeljen valaki, de hát ez olyan jól sikerült, hogy azóta már abszolút bevett dolog, hogy ott is vannak rendezvények. És ugye mondta ön, hogy akkor a karácsony az tényleg egy kicsit így a leállás időszaka, tehát az, hogy együtt vannak, és akkor szilveszterkor meg ugye folytatódik tovább, de a két ünnep között van idő azért pihenésre? Hát sajnos van, mert ugye vannak olyan koncertek, amik be voltak tervezve, de nem lesznek megtartva, hanem el lesz rakva jövőre, ilyen például az érdi koncert, aztán a sportkastély az meg lesz tartva, a Pécs is, úgyhogy tehát ez most eléggé olyan kétesélyes, hogy melyik mikor tud meglenni, hogy úgy mondjam, de az általában egy elég kiemelt időszak a két ünnep között.
a vállalatok ugye ilyenkor tartják az ünnepségeiket, hát azokból nagyon sokat lemondtak mostanság, és hát ez érthető is, mert félnek a vezetőség, ugye, hogy nehogy esetleg ne tudjanak dolgozni az emberek a mulatozások miatt, a Covid miatt. Igen, ezzel sajnos számolni kell. De hogyha már ugye ön is említette, hogy akkor jövő évben is lesznek koncertek, milyen más tervek vannak még a jövő évet tekintve? Hát van egy nagyon jó kis koncert, abból már egy megvalósult, az a cím, hogy Retro Páholy. Ez egy kicsit, ez a film, színház, zene. Egy olyan koncert, ahol egy nagyon jó együttessel a Kovács Péter, Kovács a zongorista hozta össze a zenekart. Ővelük léptünk fel Debrecenben, és hát olyan előadók voltak, mint Hegyi Barbara, Kovács Kati, én, akkor a Bebe, Tóth Andi, akkor, tehát egy nagyon színes csapat volt. Háttérben film ment, és a filmhez tartozó zene szólt, és így váltottuk mindig egymást, tehát nagyon hangulatos volt, nagyon nagy sikere volt, egész más, mint egy koncert, mert volt Michel Legrand része is a dolognak, ahol a Kovács Kati is, én is énekeltünk, a Barbara is énekelt Michel Legrand számokat, tehát elég sok új dalt kellett megtanulni. Ezt a Retro Páholyt, ezt mindenképpen folytatjuk. Azért érdekes maga az egész, mert nagyon tud változni. Tehát kisebb tud lenni, nagyobb tud lenni. Nagyon jó volt látni ezeket a régi filmeket, például a régi Magyarországot a filmeken keresztül. Tehát annyi mindent adott ez ugye a nézőnek, hogy mindenképpen szeretnénk folytatni. Majd az Erzsébet-ligeti színházban lesz januárban. Azt hiszem 15-én lesz az első. Aztán megyünk tovább vele. És esetleg még más tervek így hosszú távra? Október 22-én lesz az arénánk. Tehát az már harmadik éve lesz, hogy el lett halaszva, és ezt most mindenképpen nagyon szeretnénk megtartani a nagy koncertünket, úgyhogy arra nagyon készülünk, lelkileg is, meg egyébként is, egy teljesen új háttérrel, meg mindenféle új dolgokkal. Persze hát a dalok azok a régiek maradnak. Aztán igazából nagyon sokat szeretnénk koncertezni még, amíg lehet, és biztos vagyok benne, hogy ez a színház is fog menni, abból is februárban lesz egy jó néhány, úgyhogy azt hiszem 5 vagy 6 van eddig lekötve. Tehát gyakorlatilag csináljuk a dolgunkat, Simontornyára is visszaígérkeztünk, megállapodtunk ott a páfaiakkal is, meg a Berecskai intézeti növendékekkel, hogy mindenképpen megtartjuk ezt a tavaszi koncertünket, és visszalátogatunk Simontornyára, és visszük ugye a nagy műsorunkat oda is. Akkor tervek vannak igazából, úgyhogy már csak a megvalósítás van hátra. Igen, igen. Én nagyon-nagyon szépen köszönöm Csepregi Ivának, hogy elmondta mindezt, és hogy elfogadta a meghívásunkat. Úgyhogy köszönöm szépen, és hát kellemes ünnepeket, illetve sikerekben gazdag, boldog új évet kívánok önnek. Köszönöm szépen, én is boldog új évet és boldog ünnepet kívánok mindenkinek. Köszönjük szépen. Önöknek pedig köszönöm a figyelmet. Viszontlátásra!